Üdvözlök mindenkit a Digital Talks mai adásában. Ma a logisztika digitalizációjáról lesz szó. Vendégem Cifrik Szabolcs, a DPD-nek az ügyvezető igazgatója. Szervusz! Szia! Az első kérdésem az, hogy mi volt a legnagyobb kihívás az elmúlt egy évben a DPD-nél? Én azt gondolom, hogy mi iparágunkat is érintette a koronavírus járvány, amiben azt gondolom, hogy picikét másképp tudtunk ehhez a kérdéshez állni, mint a többiek, hogy gyakorlatilag olyan tendenciák mentek végbe, tehát gyakorlatilag az történt, amit alapvetően is a vállalatnál vártunk, a vállalatcsoportnál vártunk. Egy lényeges különbség van, hogy amit a következő mondjuk 3-5 évre terveztünk, vagy vártunk, az gyakorlatilag a korlátozások révén 3-5 hét alatt megtörtént, és ez jelentett nekünk egy kihívást, hogy azokat a terveket, amelyeket szépen összeraktunk magunknak, azokat a várakozásokat, amelyeken már régóta gondolkodtunk, és amelyekre a válaszokat kerestük, ezeket a válaszokat gyakorlatilag azonnal az egyik napról a másikra kellett élesítenünk. És hogyan tudtátok ennyire felgyorsítani a folyamatokat? Azt tudom mondani, hogy szerencsés az iparágunk. Nekünk azért a szezonalitás az a mindennapi életünknek, a mindennapi munkánknak a része. Itt gondolok akár mondjuk egy héten belüli szezonalitásra, tehát az egyes munkanapok között nagyon-nagyon jelentős eltérések vannak, illetve nekünk azért van egy óriási csúcsidőszakunk, a Black Friday, illetve a karácsony közötti időszak, amikor gyakorlatilag olyan szintű volumen növekedéseink vannak, amelyekre gyakorlatilag nagyon professzionális szinten kell felkészülni. Tehát azt akarom mondani, hogy a szervezetünk erre szocializálódott, hogy jön valami sokkal-sokkal nagyobb volumen, mint amihez mondjuk az év folyamán hozzászoktunk, amit az év folyamán kezelünk. És ennek megfelelően mondhatnám, hogy igen, meglepetésszerűen érkezett a Covid, illetve a gigavolumen, amit el kellett kezdenünk kezelni, viszont hogyha ezt minden évben gyakorolja egy szervezet, akkor azért sokkal rugalmasabban tud erre reagálni, mint hogyha egy olyan szervezetről beszélünk, ahol ez gyakorlatilag először fordul elő az életükben. És ezekhez a pikekhez képest mekkora terhelés hozott a Covid tavaly, március-április? A peak önmagában azért az egy közel duplázódást jelent a volumenek tekintetében, és azt tudom mondani, hogy a Covid hatására, tehát felugrottunk a csúcsra, sőt megdöntöttük az összes korábbi rekordunkat, tehát azt kell, hogy mondjam, hogy standardbe a hét minden napján csúcsnapokat kellett megélnünk. Tehát még a korábbi píkek csúcsnapjait meghaladó volumeneket is kellett kezelnünk, nem egyszer, nem kétszer, hanem gyakorlatilag folyamatosan. Én a személyes tapasztalatomból azt látom, hogy a DPD-nek sikerült ezt megugrania teljes mértékben, hiszen sose volt elveszett csomagunk, vagy valami, ami késett volna, és minden rendben volt, sőt nagyon is örültünk mindig, amikor megérkezett majdnem minden nap hozzánk a futár egyébként. Már majd, hogy nem családtagként kezeltük a futárokat, és ti is így éltétek meg ezt a periódust? Tehát, hogy úgy éreztétek, hogy jól sikerült a reakció? Én azt gondolom, hogy igen, a szubjektív megélésünk is ez volt, illetve a KPI-ok is ezt mutatják. Azt kell, hogy mondjam, hogy gyakorlatilag még egy minőségnövekedés is történt, aminek az egy pici átrendeződés is lehet az oka. A home office révén gyakorlatilag megváltozott egy picikét a piac, átstruktúrálódott. Rengeteg ember, aki korábban a munkahelyén volt és mondjuk otthonra rendelt csomagot, most otthon tartózkodott. Nekünk a kiszállítás szempontjából az a legegyszerűbb, amikor egy adott címre kapunk megbízást, hogy kézbesítsünk egy csomagot, és tényleg ott tartózkodik valaki. Tehát a kiszállítási sikerességünk az még egyébként növekedni is tudott ezáltal, hogy rengeteg ember otthon volt home office-ba, és át tudta venni a csomagját. És vannak olyan digitalizációs eszközök, amik segítették az átállást számotokra, illetve hogy azt a terhelést le tudjátok szállítani? Igen, én azt gondolom, hogy
úgy tűnik, hogy mi csomagokat szállítunk, de igazából adatokat kezelünk. De az igazi kihívást az a háttérrendszer jelenti mindig. Olyan mennyiségű adatot kell kezelni biztonságosan, ügyfélbarát módon, hogy ennek a jelentős növekedése egy komoly kihívást jelentett számunkra. Hadd mondjak konkrét példákat. A DPD-nél egyébként egyedülállóan Európában 1 órás időabrakra szállítjuk a csomagokat minden országban, ahol dolgozunk. Gyakorlatilag úgy történik a folyamat, hogy reggel, amikor a futárjaink felveszik a csomagokat, akkor történik egy túra optimalizáció, és a rendszer kikalkulálja, hogy melyik 1 órába fogjuk a csomagot kézbesíteni az adott címzetnek. Hogy ez sikeresen tudjon megtörténni, és a címzetteknek se kelljen egész nap otthon várni, vagy egy fél nap otthon várni a csomagra, nem sokkal jobban tudják időzíteni a dolgaikat, ezért erről nekik üzenetet kell kiküldenünk. És IT szempontból igen, ez egy kihívás, hogy amikor reggel 6 és 8 óra között az összes futárunk az összes csomagot felveszi, és nagyon rövid időn belül sokkal nagyobb mennyiségű adatot kell feldolgozni, és ezt kiküldeni, akkor lehet egy szűk keresztmetszet az IT infrastruktúra, és erre nekünk természetesen megoldásokat kell keresnünk. Mi ezekre a problémákra azt szoktuk javasolni, hogy használják a felhő megoldásokat az ügyfeleink. Ti hogyan álltok a felhő megoldásokhoz? Felhő megoldások tekintetében is szerencsések vagyunk. Még a Covid előtt mi döntést hoztunk arra vonatkozóan, felismerve azt, hogy egyébként adatokat kezelünk, és ez az alfája és omegája egyébként a szolgáltatásunknak, ez a garanciája a magas minőségnek, amit minden esetben megcélzunk. Tehát nálunk egy döntés született már a Covid előtt arra vonatkozóan, hogy átállunk felhő megoldásokra, a szkennereinket virtualizáljuk, és lebontjuk azt a decentralizált fizikai IT infrastruktúrát, amivel korábban dolgozott a cég. Természetesen ezek nehéz döntések, mindig azért egy ár-érték-arányt kell az embernek mérlegelni. Mi is egy nagyon egyszerű cég vagyunk, gyakorlatilag egy csomagra bontjuk le az összes költségünket, viszont azt gondoljuk, hogy ez egy fajta befektetés. Ez egy olyan fajta infrastruktúrát jelent, ami révén gyakorlatilag felgyorsulunk, a rendelkezésre állásunk az sokkal biztonságosabb lesz, backup megoldások vannak, földrajzilag is georedundáns megoldással tudunk dolgozni, de gyakorlatilag egy olyan irányba, egy olyan dologba fektetünk be, ami révén egy magasabb minőséget tudunk garantálni. És azt kell, hogy mondjam, hogy nagyon-nagyon jó tapasztalataink vannak ezzel a dologgal kapcsolatban, még sokkal magasabb a IT rendszereinknek a rendelkezésre állása, és hát ezt is ki kell mondani, a felhőszolgáltatóknál azért jóval nagyobb szakértelem van. Én nem vagyok egy IT szakértő, de mondjuk a szervereknek a kezelésére, a hibák megelőzésére, és tényleg még egyszer nagyon-nagyon tapasztalataink vannak ezzel a projekttel kapcsolatban. Említetted, hogy van ez az 1 órás időablak, ami azért fontos, hogy a címzetteknek jobban lehessen tervezni a csomagokkal. És milyen szerepe van az ügyfélélménynek a logisztikában? Az ügyfélélmény, azt gondolom, hogy minden iparágban egy nagyon-nagyon fontos dolog. Amiért a logisztikában, vagy még inkább a kis csomagszállításban, ami egy szegmense a logisztikának, felértékelődik az ügyfélélmény, annak az az oka, hogy egyfajta strukturális átrendeződés van a piacon. Korábban a B2B csomagok aránya jóval magasabb volt a B2C csomagok arányával szemben. A Covid azt gondolom, hogy egy óriási hatást gyakorolt a piacra, gyakorlatilag a feje tetejére állt az egész rendszer, és annyira megnövekedtek a B2C csomagok, és annyira nagy lett az arányuk, hogy ezáltal azt tapasztaljuk, hogy a magánszemélyek, amikor ők valamilyen szolgáltatást igénybe vesznek, sokkal-sokkal magasabb minőségi elvárással mennek ki a világba, tehát magánszemélyként is, vagy mondjuk ha vállalatként gondolkodik valaki, és nem érkezik meg egy csomag, akkor az ember mondjuk tudomásul veszi, hogy semmi gond, következő nap lesz a kiszállítás, és egyébként mondjuk az elmúlt 100 napban minden áldott nap megkaptam pontosan a csomagomat, és az gondolom egy szolgáltatóról, hogyha egy csomagot a 100. nap, egy nap késéssel
kézbesítés egyébként erről engem értesített, és mondjuk egy objektív oka van a csúszásnak, akkor ezt egy vállalati ügyfélként kényelmesen el tudom fogadni. Ha viszont, és azt gondolom, ezt kell szem előtt tartani, én a gyermekemnek a születésnapjára rendeltem egy webshopon keresztül egy ajándékot, akkor sokkal kevésbé vagyok toleráns azzal szembe, hogy az elmúlt, nem tudom én, 100 napban a 1 millió csomagot, vagy a több millió csomagot egyébként pontosan kézbesített a szolgáltató, de pont az én csomagom az nem érkezett meg. Tehát azt gondolom, hogy az ügyfél élmény az fókuszban van, egyre inkább fókuszban lesz, és igenis a mi felelősségünk az, hogy mindent megtegyünk azért, hogy ezt növeljük. És akkor itt is erre még egy akár szintén IT vonatkozású példát tudok mondani. Ha valaki nem kap meg valamit, vagy ha bárkinek bármilyen problémája van, akkor az a minimális elvárása, teljesen normális, hogy elérjen egy ügyfélszolgálatot. Egy ügyfélszolgálat rendelkezés állása az részben technikai, meg részben élő munka erőforrás kérdése. És azt gondolom, hogy, és ebben a tekintetben is azért voltak fejlesztéseink, hogy nem engedhetjük meg azt magunknak, hogy egy ügyfél ne érje el az ügyfélszolgálatunkat azért, mert egyszerre éppen 2000 vagy 3000 ember szeretné hívni. Tehát olyan háttér IT rendszereknek kell működniük, amik vagy biztosítják az automata megoldásokat, vagy biztosítják azt, hogy regisztrálásra kerül mondjuk a hívónak az azonosítója, és lehetőség van egy visszahívásra. A lényeg az, hogy az ügyfél élménynek olyanok kell lenni, hogyha valami félre is siklik, és azt gondolom minden szolgáltatónál vannak KPI-ok, mi sem szoktunk soha 100%-ot ígérni, mert azt gondolom, hogy a logisztikai piacon ez nem lenne hiteles, annyira sok paraméter befolyásolja egyébként a minőségnek az alakulását, tehát van igazából a fókuszunkban, hogyha valamit esetleg nem jól csinálunk, akkor erről legyen információ, és megfelelő javító intézkedéseket tudjunk tenni. És hogy érzed, nőtt az ügyfélélmény fontossága az elmúlt egy évben? Itt a self-service-re gondolok, illetve az ügyfélszolgálatra, hogy az ügyfelek saját maguknak tudjanak információt kinyerni például a rendszerből, illetve hogy el is tudják érni az ügyfélszolgálatot hatékony módon. Én igen, azt gondolom, hogy itt ez a self-service, ez magával az online kereskedelem erősödésével is, vagy növekedésével is növekszik. A kutatásaink alapján azt tudom mondani, hogy rengeteg új szereplő van az online vásárlók között, tehát rengeteg olyan új online vásárló van a piacon, akik korábban nem tettek ilyet. És a másik eleme a dolognak, hogy rengeteg olyan plusz termékféleséget vásárolnak esetleg, amelyeket korábban nem. Azt akarom mondani, hogy alapvetően ezzel a viselkedéssel, ezzel a habitussal, hogy az emberek sokkal bátrabban mozognak az online térbe, akár a vásárlásai kapcsán is, az információ, másfajta információk megszerzése tekintetében is tapasztalunk egyfajta fejlődést. Tehát igen, sokkal bátrabban és többször tudják használni mondjuk a track and trace online felületeket, és akkor olyan esetekben, amikor ő azt szeretné megkérdezni, hogy hol van a csomagja, akkor nem biztos, hogy ő neki telefonálnia kell, hanem online meg tudja nézni, fel tud menni a honlapunkra, beírja a csomagszámot, és hajszál pontosan látja, hogy a csomaggal mikor mi történt, hol van. A mi felületeinken például az is látszik, hogy melyik futárnál van a csomag, mikor fog odaérni a futár, hány stopja van még a futárnak, mikor oda fog érni. Gyakorlatilag egy térképes megjelenítésen még azt is látja, hogy éppen hol jár a futárunk. És azt gondolom, hogy ez az ügyfélélmény szempontjában egy nagyon-nagyon fontos dolog, hogy információt kap valaki. Valószínűleg ez egy ilyen emberi tulajdonság, hogy a bizonytalanságot nem szeretjük. Ha már tudjuk, hogy igen, a futár itt van 4 kilométerre, és még 8 helyre kell menni, mire be fog hozzánk csöngetni, akkor megnyugszunk. Uh-huh. És tudtátok mérni, hogy mennyivel lett könnyebb az ügyfélszolgálatnak, miután ezt a rendszert bevezettétek? Igen, azt tudom mondani, hogy nagyon-nagyon jelentős minőségnövekedésünk is van egyébként, ami szintén hozzájárul a dologhoz, hogy a megnövekedett csomagszámra jóval kevesebb ügyfélszolgálati megkeresésünk esik, mint a korábbi időszakban.
Egyébként mi úgy készültünk, hogy a megnövekedett csomagszámra plusz kapacitásokat próbáltunk, akár emberi kapacitásokat is építeni, tehát gyakorlatilag feldúzzasztottuk a létszámunkat, ezáltal tehát olyan szintű KPI-okat sikerült elérnünk mondjuk a hívásfogadások, meg a kérdések megválasztása tekintetében, ami messze felül múlt az elképzeléseinket, de igen, összességében összefoglalva azt tudom mondani, hogy jelentős növekedésünk volt az ügyfélélmény tekintetében, amit az mutat, hogy jóval kevesebb reklamációnk van, és jóval kevesebben keresnek meg minket. Milyen digitalizációs megoldásoknak volt szerepük 2020-ban és 2021 első felében? A DPD azt gondolom, hogy az iparágban nagyon-nagyon-nagyon innovatív vállalat, tehát rengeteg olyan digitális fejlesztésünk van egyébként folyamatosan, igazából úgy fogalmazik, hogy volt, van és lesz folyamatosan, amelyek gyakorlatilag hozzájárulnak az automatizációhoz, amelyek hozzájárulnak az ügyfélélmény növeléséhez, amelyek hozzájárulnak a minőség növekedéséhez. Tehát rengeteg lokális, regionális vagy akár group szintű, globális projektet futtatunk. Ezeknek elég nagy része belső operatív hatékonyság növelő megoldás. Mondok egy példát, alapvetően a logisztikai vállalatok, vagy a transportvállalatok, amikor túrákat terveznek, akkor az irányítószámokat tudják figyelembe venni, hogy melyek azok a csomagok, küldemények, amelyek egy-egy régióba mennek. Magyarország irányítószámrendszere, és egyébként ez más országokra is igaz, nem eléggé szofisztikált ahhoz, hogy ez alapján, mondjuk az irányítószámok alapján a rendszerek automatikusan a túratervezést el tudják látni. Tehát van egy olyan digitálisan támogatott, IT rendszerek által támogatott projekt, amit mi úgy hívunk, hogy microzoning, ami révén egy háttéradatbázisba sokkal szofisztikáltabb utcaszámra lebontott régiókat, illetve GPS koordinátok szerinti túratervezést tudunk automatizáltan a rendszereink által garantálni, és így egy-egy irányítószám, a hagyományos irányítószámos tervezéssel szemben egy-egy irányító számra eső küldeményeket kényelmesen a mi leghatékonyabb operációnk szempontjából túrákra tudunk bontani. Nek azért van jelentősége, mert amikor a csomagok megérkeznek a székesfehérvári depóba például, akkor azonnal előzetesen már be van állítva, hogy hogyan kell ott leszortírozni egyes túrákra, ami felgyorsítja az operációt, növeli az ügyfélélményt, költséghatékonyá tud vállalni, és gyakorlatilag előremutató. És melyek azok a digitális megoldások, amik a következő 2 évben lesznek? Fontosak a logisztika terén? Amire nagyon-nagyon fókuszálunk, és azt gondolom, hogy ez is az ügyfélélmény növelésével van összefüggésben, azok a digitális megoldások, amelyekkel a címzettek szembesülnek. A mi szektorunkban korábban felmerülhetett a kérdés, hogy kik a mi ügyfeleink, mert a logisztikai szolgáltató, vagy egy kis csomagszolgáltató a megbízásokat mondjuk egy webshoptól kapja. Mondhatjuk azt, hogy akkor nekünk a webshop a megbízónk, hiszen ő az, aki a megbízási adatokat átadja, ővele kötünk szerződést, ő az, aki kifizeti a számlát nekünk, mint logisztikai szolgáltatónak. Viszont azt tapasztaljuk, hogy az ügyfélélmény szempontjából eszméletlenül fontos, hogy mi a címzetteket is ügyfeleinknek tekintsük, és rengeteg olyan megoldást, digitális megoldást dolgozunk ki, ami által az ő életüket tudjuk megkönnyíteni. A címzet igazából mindig roppant egyszerű módon azt szeretné tudni, hogy hol a csomagom, mikor kapom meg a csomagom. Minél kényelmesebben, minél gyorsabban, minél automatizáltabb módon ezt meg tudja tenni, mondjuk akár egy applikációval a mobiltelefonján 2 másodperc alatt, push üzenetek révén, bármilyen formában, akkor egy nagyon magas ügyfélélményt fog ő megélni. Tehát nekünk rengeteg olyan fejlesztésünk van, digitális fejlesztésünk, amelyek révén ezt az ügyfél általi felület használatot próbáljuk még sokkal felhasználóbarátabbá és kényelmesebbé tenni. Tehát az a fő cél, hogy valós idejű, pontos információval tudjuk nagyon szép, könnyen használható felületeken ellátni az ügyfeleinket. És van bármi tanács vagy gondolat, amit a Digital Talks nézőinkkel még szeretnél megosztani?
Én azt gondolom, hogy általánosságban a pandémia, vagy bármely válság, ami egyébként ciklikusan azért az életünket végigkíséri, mindig egy kihívást támaszt a szektor szereplői számára, viszont ezeknek a kihívásoknak én azt gondolom, hogy örülni kell, legyünk pozitívak, mert ezek azok a dolgok, amelyek felgyorsítják azokat a fejlesztési folyamatokat, amelyek révén azt gondolom el tudunk odáig jutni, hogy egy ilyen win-win-win helyzetbe kerülünk, tehát mindenki nyer, nyernek a megbízók, nyernek a szolgáltatók és nyernek a címzettek. Ebben nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadtad a felkérésünket, és nagyon köszönöm, hogy megosztottál ilyen hasznos tudást velünk. Én is köszönöm.